Milyen időt áhítanánk mi, amilyenre nem intenénk lemondóan, mint napfelé a fa, odáig úgy se ér föl soha. Milyen időt vágynánk, amilyen nincsen is, az elérhetetlenben csak, amilyennek nyomát se láttuk, a kanyarjait követhettük volna. Nézünk a kedvetlen időbe, s a magasság, mintha nem is akarna már föntebb jutni, a távolság sem messzebb. Pedig hogy hittük, ami járhatatlan, járható lesz. A szelet gyorsuló üzemmódra állítjuk, hadd pörögnének a motollák, kerekek. Amikor kiegyenesedve a karó magát rátartén kihúzza, s felkéklik a nyugalomege elő az ünnepi fazekakkal. De maradt, ami volt, a rossz azóta se javult meg. A lapát már arra is büszke, legalább dolgozni mehet. Aztán elmegy az országból is, nem bízik naposabb időben. A holnap se abban, holnapja élhetőbb lesz. Lemond róla, akár csak utódjairól az ember. Mire, minek születnének? Bajnak az ország nyakára, nyűgnek? Pedig ha nem bennük, kiben, miben higgyünk? Hitet a jövőben, vizet a kútból, honnan merítsünk? Mert nincsenek, hiányuk vigasztal, hogy amit nekünk, ez embert kicsináló kort, nekik nem kell megélniük, hogy nem látjuk az örökös küzdelmektől kidűlett verő erüket nyakukra rászorulni, mint a kötelet. Súlyos pajtatetővel vállukat megroskadni, beszakadni szájukat üres vermekké, amelyekből messziről érezni a testükből szivárgó fáradt leheletüket. Hogy nem látjuk, amint a reggel felragyog, indítják ők is, ahogy mi indítottuk a malter keverő napot. Nem látjuk belefásulni őket hajszágba, bajba, az elvetett reményeiket kiszáradni, itt-ott kalászolják csak termésüket. Akiknek a világot kellene kitalálniuk, jó irányba fordíthatnák. S ha nekik se sikerülne, lenne megnyugvásukra, legalább megpróbálhatták.